Kellemes hétfő délután kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétindító tartalma, a City Skylines 2, ahol együtt építjük fel az európai stílusú Flora városát. Jelen pillanatban sikeresen elverte itt a jégeső a környéket, de ez helyre fog állni egy idő után, és a mai alkalommal a feladatunk, hogy elérjük végre a 15. szintet, most a 14. szintnek nagyjából a felénél vagyunk, de lesz még mit dolgozni ahhoz, hogy ezt a mintegy 57 000 tapasztalati pontot megszerezzük. A mai videónak pedig a legfőbb feladata az, hogy kezdjük el beépíteni Flora déli részét, a fauna másik partját. Flora a városunk neve, hozzá tartozóan a folyó pedig a fauna lesz, ami itt nagyon szépen kanyarog, és itt már egy ilyen mesterséges szigetet is létrehoztam. Létrehoztam itt egy másik mesterséges szigetet is, de most arra gondoltam, hogy ez legyen majd félsziget, úgyhogy egyelőre azt fogom csinálni, hogy ezt itt eltakarítom, és akkor kezdjünk el arról gondolkodni, hogy hogyan is lehetne beépíteni ezt a részt. Ez ugyanis egy kritikus pontja a várostervezésnek, amikor valamilyen új kerületet kell létrehozni, valamilyen új részt kell beépíteni, főként akkor, hogyha fizikailag nem is kapcsolódik az eddigi városrészekhez, hiszen a fauna folyó elválasztja Flora északi, illetve Flora déli részét. Az első dolog, amit fogok csinálni, most már erre bőven van anyagi tehetőségünk, hogy még 4 területet kioldok, még így is 110 területet lehet kioldani, bár a development pointok lennének ennyire sokan, de így akkor már nagyobb léptékben tudunk erről gondolkodni. És akkor hogyan is kéne ennek neki kezdeni? Alapvetően azért nehéz a feladat, mert hogy nincsen fizikai kapcsolat a 2 városrész között. De vannak úgynevezett vezetőszárak, vezetővonalak, ami rögtön ezt a 2 közlekedési útvonalat fogja jelenteni. Egyrésztről az autópályát, másrésztről pedig a vasutat. Kezdeném az autópályával, mert ez fogja meghatározni az adott városrésznek a sorsát. Mindenképpen kelleni fog nekem az autópályára merőlegesen egy út, méghozzá egy nagyobb befogadó képességgel rendelkező út. De mivel ez autópálya, ezért ezt nem fogom így hagyni, pusztán azért építettem meg így, hogy lehessen azt látni, hol van a 90 fok, mert szeretném, hogyha ez 90 fokba menne, ez lesz a fő ütőere ennek a városrésznek, és ezt majd lehet tovább is húzni. A következő lépés pedig akkor, hogy valahogyan viszont kapcsolódnia kell az autópályához. Többféle lehetőség van, lenne egy olyan opció is, hogy alagútba lemegy ez az út, és úgy kapcsolódik hozzá az autópályához, de ez viszonylag nagy helyet igényelne. Nekem az kéne, hogy minél kevésbé ossza meg az autópálya ezt a városrészt, és ezt úgy fogom tudni elérni, hogy akkor magas vezetésben hozom el egészen idáig a tealevél kereszteződésig. Ezt nem én találtam ki, aki látta az előző részt, az már tudhatja, hogy ezt itt így nevezik ebben a játékban, hogy T-drop intersection, tehát tealevél kereszteződés. És akkor innentől kezdve már viszonylag szabadabban mozgunk, a lehető legegyszerűbb kereszteződést építeném meg neki, ráadásul most, mivel kevesebb hely van, ezért maradnék annál, hogy merőlegesen lehessen itt lemenni. Erre egyébként vannak példák, inkább észak-amerikai autópályáknál, mint európai autópályánál, de nem szeretném ezt így vezetni, mert itt már ugye megtörik az út. Tehát kell neki 4 darab ág, egy ahonnét föl tudnak menni, illetve egy ahonnét le tudnak menni. Igazából 2 is elég lenne.
720 volt, hogyha jól emlékszek. És akkor így lehet ezt megcsinálni. Ezáltal minél kevésbé fogja megosztani a két városrészt, minimális helyen is elfér ez a lehajtó ág. Nem is lett volna szerencsés ezt így építeni, mert abban az esetben a két kereszteződés túl közel lett volna egymáshoz. Itt van a Prospect Street, azt majd lehet, hogy át fogom nevezni, igazából ennek jelentősége nincsen, sőt, akár, hogyha nagyon akarnám, akkor 6 sávos az már nem fog elférni, de ez, amelyik ilyen teljesen megosztott út, az jöhet, és akkor tovább folytatom egészen úgy idáig. Ugye itt azt kell meggondolni, hogy merre szeretném, ha tovább menne, erre az autópálya, erre pedig még majd mind lehet építkezni. Úgyhogy akkor itt meg is törhet az út, és mehet errefele tovább. Ez egyszer, és akkor még itt van ez a másik rész, ami szintén egy kritikus pont. Megnézem, hogyan állunk anyagilag, de a 20 000 per óra az még teljesen rendben van. És itt meg lehet gondolni, hogy hogyan vezessük át az utat, mivel Flora az úgyis arról vált híressé, hogy ilyen hajmeresztő, többszintes kereszteződéseket építünk, ezért én nyugodt szívvel meg fogom azt tenni, hogy így tolom át rajta az utat. Itt amúgy is ez már egy ilyen külvárosi rész, igazából még díszítő elemnek is felfogható egy ilyen monumentális felüljáró. És így megyünk tovább. Legalábbis egyelőre. Hogyha nagyon akarjuk, akkor természetesen itt is be lehet építeni a lehajtókat. Szerintem nem lesz ebből se bajunk, hogyha ezt megtesszük. A lehajtókat és a felhajtókat így létrehozunk viszonylag egyszerűen egy dupla kereszteződést. Nagyon jó, hogy ilyen szépen tudnak ívelni ezek az utak, és még akkor itt kéne nekünk ezt megtenni egyszer, meg itt még egyszer, majd a zebrákat le fogom szedegetni, na igen, erre vigyázzatok, hogy amikor építkeztek, akkor ilyet ne csináljatok, mert ugyan meg fogja építeni, de nagyon csúnya lesz, és akkor még egy nekiveselkedés egyszer, és akkor tulajdonképpen így meg is vagyunk. Na jó, ez így még szúrja nekem a szememet. Mindjárt kitalálunk valami más megoldást erre, mert igazából itt is lejöhet. Ugye, hogyha nem tudok valamit megépíteni, akkor mindig csak meg kell fordítani az irányt, és fordítva általában már működni szokott, utána pedig majd ezt helyre is fogjuk pakolni. Így is vagyunk. És akkor így ki is alakult nekünk egy dupla kereszteződés, de még amit talán hiányzik, hogy még innét is föl tudjanak menni a felüljáróra. Most már jó lesz. Igen. Ennyit tudtam tenni az ügy érdekében, így viszont szerintem már egészen pöpec komplex kis kereszteződés lett. Nézzük akkor tovább, tehát mint mondtam, vannak vezetőszárak, és a másik vezetőszár az pedig a vasút lesz. Sajnos magas vezetésű vasútállomást, ami igazából illeszkedne ide, most még nem lehet építeni, de bízom benne, hogy ez minél előbb be fog kerülni majd a játékba, úgyhogy most még maradjunk meg az egyszerű lineáris építkezésnél. Ami azt fogja jelenteni, hogy itt tudunk
majd valamit alkotni. Igazából, mivel ez ilyen lakótelepi rész lesz úgyis, ezért itt mehet megint egy nagyobb út, és a vasútállomást azt akkor valahova ide lehet elhelyezni. Mondjuk úgy ide, ami akkor feltételezi azt is, hogy innét gyorsan le fog jönni a vonat, és így még azért nem hat természetellenesnek, de mindenképpen ide majd a tartós megoldás az lesz, hogy egy magas vezetésű vasutat lehet építeni. És akkor ilyenkor még célszerű ezt tovább gondolni, hogy hogyan is menjen. Egyrésztről azt gondolom, hogy mivel a vasút az Flora városában részben hosszú távon majd a metró funkcióját is el fogja látni, egyrésztről mehet erre, másrésztről pedig majd itt mehet ebbe az irányba is, és akkor itt egy ilyen 3-as kereszteződést tudunk képezni. Egyelőre így fog ez kinézni, aztán majd úgy is meglátjuk. Annak ellenére, hogy kikapcsoltam, megjelent a probléma, hogy nincsen elég víz és nincsen elég áram. Ezen mindjárt segítünk, sőt a szennyvízet is be kell akkor vezetni, és most már rendben vagyunk. Akkor itt már rögtön kialakult egy kisebb rész, amit már be lehet építeni. Én azt mondtam, hogy mivel már van egy szigetünk, ezért akkor legyen nekünk egy félszigetünk is. Ide teszek egy ilyen földnyelvet. Igazából ez lehet még kisebb is, mert nekem csak az kell, hogy egy út elférjen. Itt ezeket szépen lesorjázzuk. Ide majd valószínűleg, hogy valamilyen turisztikai látványosság fog kerülni, és akkor rögtön rá is nézek a tereprendezésre, hogy néz ez ki. Ugye azt lehet látni, hogy ez eléggé meg van gyűrve, ez a terep, úgyhogy ilyenkor szoktam elővenni a tereprendezőt, és igazából itt lehet vadulni is, egy kicsit jobban. Itt megcsinálom a szegélyeket is, Extended Road Upgrade-del, sőt, akár ilyet is lehet, hogy kilőjük a szegélyeket, de nekem most az kell, hogy rendesen szegélyes legyen ez az út, és akkor ide fogjuk tudni létrehozni majd az úthálózatot. Itt egyelőre ezt így fogom megépíteni, ilyen kis téglalap formátumba. Amit ide terveznék, az majd ez a szobor lenne. Csak ugye ez még most nem elérhető, de majd a development pointok segítségével ezt ki fogjuk oldani a későbbiekben, és akkor majd meglátjuk, hogy fog ide elférni ez a bronzszobor, szabadságszobor és a rodeni gondolkodónak a keveréke igazából, és akkor itt már mehet az útnak a meghúzása. Természetesen, mivel ez főútnak számít, ezért ide nem fogom ezt belőni. Ha tudok átkötést, akkor azt építek, hogyha nem, akkor pedig máshol fogom megépíteni. Illetve hát van egy olyan lehetőség az Extended Road Upgrade-del, hogy simán ezt tegyük felüljáróvá. És akkor így lehet ezt tovább folytatni. Ez nem feltétlenül a legszebb megoldás.
úgyhogy itt is lehet egy ilyen elevated megoldással élni, így már azért jobban néz ki, és jöhet az úthálózatnak a kialakítása is. Ez a 4 sávos út, ez szinte kínálja magát, hogy tovább vezessem, és ez pedig akár lekanyarodhat egészen a part mentén. Könnyen lehet, hogy majd valami olyasmit fogunk itt létrehozni, mint ami a budapesti rakparton látszik. Közben az jutott eszembe, hogy itt akár, még azt nem tudom, hogy lehet-e víz alatti alagutat építeni, de azt hiszem, hogy lehet, hogy akár itt ezt már össze is lehetne kötni. Ezzel persze jó sok tapasztalati pontot is szerzünk. És akkor nem is kell víz alatti alagút, hanem csak ide. Egy ilyen kisebb fajta alagúttal ezt meg is lehet oldani. Persze úgy, hogy mind a két helyről kapcsolódni tudjon. Ez a dolog. Még ez itt eléggé retek ronda, ráadásul ugye a víz az eléggé be is folyik. De ezt mindjárt megoldjuk. Kicsit csökkentjük ennek az öbölnek a nagyságát. Nem is baj, hogyha itt marad egy ilyen kiszögelés, mert ezt majd föl lehet használni másfajta épületekre. Én gyanítom, hogyha egyszer lesz Bridges and Ports kiegészítő, akkor majd ott lesz világító torony, na ide például tökéletes lenne egy világító torony majd a későbbiekben. Még egy kis lesorjázás, hogy ne nézzen ki olyan csálén. És ide pedig még be lehet építeni egy ilyet is. Kukucskáljunk be. Úgy látom, hogy be lehet majd menni. Jöhet a zebráknak a leszedegetése, ahol tudjuk, és akkor ezzel már 2 darab ilyen vezetőszárunk van. Van egy központi út, ami az autópályához kapcsolódik, és van egy rakparti út, amit majd a későbbiekben még lehet folytatni. Nézzük tovább ezt a részt. Itt ezt természetesen össze lehet kötni, ez nem is egy nagy történet, akár így is, bár ez, hogy 2 ilyen kiszögellés van, ez annyira nem néz ki jól, de majd föloldjuk ezt valamivel, már van is ötletem, hogy hogyan. És akkor így fokozatosan alakul ki tulajdonképpen ezeknek a vezető száraknak a mentén az úthálózat, egyre több utat húz meg az ember, és egyre jobban kiadja magát az a forma, ami majd a végén lesz ebből a negyedből. Aminek most még nem tudjuk a nevét, de hát mint az eddigiekben itt is valószínűleg a római istenek lesznek a nyerők. Ide már majd lehet házakat építeni, kigondoljuk majd még, hogy milyeneket. Ugye az lenne a jó, hogyha minél több kapcsolat tudna létrejönni a városnegyedek között. Itt úgy tűnik, hogy engem nem is engedne tovább, nem baj, akkor építsük meg teljesen tűzfalasan ezt az egészet, és még itt tudok átbújni a hídnak a lába alatt. És innentől kezdve már tulajdonképpen szabad a pálya. Másik hidat ide nem építenék, ide a Janus Insulához bőven elég egy híd.
Ha még egy másik hidat építenék, az már erőteljesen szétrombolná azt a hatást, amit sikerült elérni itt az előző részben. Azt pedig nyilván az ember nem akarja. Hát sok esetben a funkcionalitás meg az esztétika az igen tud egymással ütközni, sőt a legtöbb esetben ami funkciójában megfelelő, az nem biztos, hogy esztétikus, de azért arra kell törekedni, hogy mind a kettő egyszerre megvalósuljon, ami nem könnyű feladat. Ide még jöhetnek be kisebb utak, és majd ezt is le lehet sorjázni az Extended Road Upgrade-del. A vasút az idáig fog közlekedni, igazából már most meg is lehet hosszabbítani, mert az elején úgyis csak ez lesz, ami az egyetlen kapcsolatot fogja jelenteni, utána lehet, hogy már majd villamos és egyéb jóságok is kerülhetnek ide, illetve a villamossal kapcsolatosan már volt egy ötletem, most egyelőre itt álljál meg szépen, és ide is beteszem az A vonalnak a végét. A villamossal kapcsolatosan már volt egy ötletem, hogy tudniillik azt is lehetne, hogy itt megáll, hát nem is a szigeten, most már a félszigeten, ezt egy picit vissza tudjuk szedni, és akkor ez alapján lehet ezt megalkotni, mégpedig úgy, hogy itt és ekkora mázlin van, hogy pont elfér. Ami azt fogja jelenteni, hogy az egyik villamos, jelesül szerintem ezt, ami most itt van, simán tovább lehet húzni. És viszont úgy húzzuk tovább, hogy lehetőleg itt ne legyen szintbeli kereszteződés, ha egy mód van rá. Persze, csak amit én elképzelek, azt a játék nem mindig akarja. Igen, mert túlságosan meredek ez a rész, akkor viszont maradni fog a szintbeli kereszteződés, akkor mese nincsen. És így viszont itt egy szép nagy csomópont tud kialakulni. Igazából lehetne körforgalmat, még az is elférne itt. Most egyelőre így marad, és akkor itt kéne, hogy valahogyan tovább vezessük ezt, akár úgy, hogy ide felvezetem. Most ennek a dolognak a szűk keresztmetszete az lesz, hogy vajon elfér-e ide a villamos, de én azt látom, hogy igen, elfér, és hogyha még tovább megyünk esetleg ebben a dologban, akkor lehet-e még bővíteni, és erre a válasz is igen. Akkor bővítsük ki. Ugyanis úgy szeretném, hogy a villamos ne zavarja a forgalmat. Még ez is itt mehet. Hát ide már talán a 2x2 sáv az túlzás, de akkor legyen ez így. És a feladat akkor annyi, hogy rá kell kanyarodni erre a részre, ez szerintem így működni is fog. Persze, meg lehetne oldani úgy is, hogy itt vezetem át, de az nagyon macerás. És akkor így ennek az új városrésznek gyakorlatilag a központjába, szívébe fog ez így elhelyezkedni. A villamos be tud jönni ide, így akkor tudunk egy kiváló közlekedést biztosítani. Most egy kicsit fordítva ülünk a lovon, de hát ha már múltkor előkerült Bécs, ugye már mondtam ezt a korábbi Port Shadow-os tartalomban, amikor metrót építettünk, hogy ott is építettek egy metrót a Kukoricásba, Aspen városrészbe.
Ez volt 2013-ban, most 2024-ben pedig ott tartanak, hogy már újabb villamosvonalakat kell létrehozni Aspen városrészben, mert annyira kiépült ez a rész. Tehát ezt akkor így oldottuk meg, és itt nem is fogja zavarni a villamost, semmi se, és akkor most így az 50 000 lakos felett kezdhetjük el berendezni gyakorlatilag az új városrészt. Mire van igény? Úgy látom, hogy rezidentálokra mindenképpen, és a high density rezidentál az abszolút nem túlzás ide, illetve a medium sem. Amivel indítanék, az mindenképpen ilyen 4x4-esek. Ebből úgy rögtön le lehet pakolni 4 darabot is. Ez a rész, ez Florának nem feltétlenül a gazdagabb része lesz, annyit már előjáróban elmondhatok, de azért mondjuk sétáló utcákkal ezt le lehet védeni, és akkor ide majd jöhetnek már az üzletek is, amikre egészen biztos, hogy igény az lesz. Na igen, ugye ennél a síntípusnál, illetve ennél az úttípusnál az, amit nem szeretek, hogy középperonos a villamos megálló. Ezen úgy szoktam segíteni, hogy akkor ezt itt átalakítjuk, csak a megálló erejéig, és így ki tud menni a két szélére. Valószínűleg, hogy nagy forgalomra számíthatunk, már itt el is kezdtek jönni hegyekbe, hiszen ugye beépülnek ezek a házak. A vasúttal a kapcsolat már megvan, de a villamost azt minél előbb ki kell ide húzni. Méghozzá akkor azt mondtam, hogy a villamos fog ide, az új városrészbe eljönni, és ami még biztos, hogy kellene, ugye, hogy az átszállást megteremtsük, hogy itt a körforgalomnál, ami hát nem körforgalom, de majdnem az, természetesen a hülye gyerek már meg is találta, hogy hogyan menjen, hát nem úgy, hanem így egyenesen, és itt is legyen egy megálló, meg a 4-esnek is legyen egy megállója, mondjuk így itt. Ez arra kell, hogy az 1-es villamosról a 4-esre át tudjanak szállni. Egy ilyen nagyon egyszerű átszállási kapcsolat, de teljesen jó lesz ez így nekünk. Nem kell ezt túltolni. Ide is be tud kapcsolódni. És majd itt még úgyis ki fogunk alakítani házakat. Itt közben természetesen már megjelent az igény a parkolókra is. Egészen biztos, hogy akár egy ilyen nagy parkoló is elférne, de most első körben maradnék ennél a mediumnál. Itt már az igény megvan a low density businessre is, ide pedig akkor még kigondolom, hogy mit fogok építeni. Valószínűleg, hogy ide már nem erőltetném azt, hogy bármit is rakjak, ami épület, hanem csak ilyen kisebb fűfavirág, ami mehet. Levesszük a lehető legkisebbre, ez most itt éppen 1,3, és ide jöhet egy ízlésesen kialakított sövényrész. Így is meglehetősen közel vannak egymáshoz, nem kell még ezt tovább zsúfolni. Annyit esetleg megtehetünk, hogy parkot azt beteszünk, egy ilyen játszóteret. Jöhetnek a fenyőfák, hosszú tömeg sorban, és akkor azt mondták, hogy lenne szükségük kórházra, de úgy látom, hogy ez a probléma már megoldódott. Megnézem azért, hogy állunk a kórházakkal. 181 az 500-ból, és 58% az átlagos egészség. Ez nem a legjobb. Ezen még lehetne dolgozni. Jó, hát egy kicsi klinika az mindenképpen szerintem jó lesz. És érdekes, hogy beköltöztek, és már is elkezdtek meghalni. Ide pedig
akkor jöhet a kosárpálya, és néhány fenyőfa. Jelentősen jobb lett a parkolási helyzet, és itt van ez a Recolor mód, amivel lehet változtatni a színét az épületeknek. Még egyébként én is csak most tapasztalom ki, hogy hogyan működik ez, de úgy látom, hogy valami ilyesmi módon néz ki. Ha akarom, akkor én ezt meg tudom változtatni, de hogy ezt így kell, hogy akkor be tudom állítani a színt, és akkor meg tudom változtatni arra a színre, amire én szeretném. Ez is egy érdekes mód, egyébként hasznos dolog, és ezzel köszönöm szépen az egyik kedves nézőmnek, hogy erre fölhívta a figyelmet. Ezzel lehetséges az is, hogy a fákat, illetve a virágokat is átszínezzük, átváltoztassuk. Mint mondtam, nagyon sok modot nem akarok letölteni. Általánosságokban a modokkal az a probléma, hogy egy mod mindig 100-at csinál. Tehát például mondjuk volt egy olyan mod, amit le lehetett volna tölteni, amivel nagyon szép új villamosokat kaphattunk volna, és már rögtön mondta, hogy de ahhoz, hogy ez működjön, töltsd le az Energy módot is. Hát ezt úgy nem szeretném, most mert az Energy mód az nagyon be tud kavarni a játékba. Ide szeretnék kialakítani, mivel közelében van a vasútállomásnak kisebb üzleteket, meglátjuk majd, hogy ez hogy fog működni, és ide pedig akkor rögtön meg lehet húzni itt a támfalat is. Na majd, hogyha beépül, akkor ezzel foglalkozunk, hogy tényleg szépen is nézzen ki az egész. Irodára még nincsen igény, pedig igazából abból lenne a legnagyobb profit, és itt szintén ezt is így ki lehet alakítani, illetve itt jelenik meg nagyon zölden a terület, úgyhogy ide is akkor mehet, most már a Kammersál, illetve ide még simán el fog férni egy ilyen 2, 3, 4, 5, 6 legnagyobb lakóház. De akkor egységesen tessék nekem fölépülni, köszönöm szépen. És itt a klinika környékének a részét csak úgy tervezem, hogy kihúzogatom. Ide egy-két pad, csak nagyon egyszerűen, és ide pedig mehet a gazebo, mögé pedig nem túl sok dolgot tervezek. Nézzük meg, hogy lehet ezt színezni, csak most ezt nem fog látszani, hogyha én ezt kiszínezem, mert hogy most éppen tél van, de amúgy lehetne, mondjuk ha azt mondom, hogy a kék virág helyett sárga virágot szeretnék, akkor az menne is, vagy mondjuk lilát, és a lila a kedvencem. Számomra mondjuk ez a copy-paste, ez eléggé nehézkesen használható. Közben megjött a tél, és itt viszont iszonyat brutál forgalom van, akkor ezen úgy tudunk segíteni, hogy itt ezt bekötjük. Azt a büdös mindenit neki. Nagyon durván sokan vannak, de nagyon durván sokan. Gondolom egyébként ez csak addig lesz, amíg be nem költöznek, utána már kényelmesebb lesz a helyzet, de most ez itt ilyen megadugó a tél kellős közepén. Bár ez egy viszonylag egységes lakótelep, és úgy látom, hogy még parkolóra is szükség lesz. Na náhogy nem fér el, de egy kicsi az mindenképpen kelleni fog, ebből akár 2 is mehet. És itt a sötét-zöld rész miatt pedig még hegyekbe jöhetnek a kammersálok. Mert hogy még mindig csak körülbelül a 2/3-ánál tartunk a Signature Building kioldásának. Elég elképesztő. Na, én erre a Recolor módra azt mondom, hogy ez nekem nagyon nem jött be, maradjon minden az eredeti színében, nekem bonyolult a használata. Nem tetszik igazából ez a copy-paste megoldás, úgyhogy szerintem meg fogom várni, amíg a játékban alapból benne nem lesz ez, szerintem előbb vagy utóbb benne lesz.
és az általában már akkor felhasználó barátabb módon szokott működni. Itt van nekünk még egy villamos vonalunk, ez a 3-as. Igazából, hogyha nagyon akarnám, akkor ezt is elhozhatnám erre, de még egyelőre ezen gondolkodom, hogy kell-e. Az biztos, hogy erre fog tovább jönni, és akkor itt lehet tovább kialakítani az egyes házakat. Itt elsősorban az ilyen medium density rezidentálokra gondolok. Mondjuk így rögtön 4 egymás mellett szorosan, és akkor ide is elfér egy kammersál, meg ide is. És még laza 22 000 tapasztalati pont. Na, ilyet nagyon ne csináljál, mert fejbe verlek. Akkor inkább távolabb teszem a megállót. Jó lenne, hogyha ezeket a kapcsolódásokat, ezeket ki lehetne lőni, hát nem kell, hogy mindenhol visszafogás legyen. És az az érdekes, hogy ezt nem jelezték a játékkészítőknek, pedig ha valami, akkor szerintem ezt kéne megoldani leginkább. Ugye azt mondtuk, hogy próbálunk szintezve építkezni, tehát hogy fokozatosan növekedjen, ahogyan megyünk befele, ez a látkép, úgyhogy akkor ez azt jelenti, hogy ide bizony más már nem kerülhet, csak sorházak. Ide pedig, mivel olyan furcsa a kinézete, ide pont elfér, majdnem elfér egy teniszpálya, de ezt mindjárt meg fogjuk oldani. Move it mód még mindig a barátunk. Menjen itt közelebb, majd ide beépítek némi kerítést, hogy realisztikusabbnak hasson. Itt van most már a teniszpálya, akkor ide jöhet a kerítés. Valószínűleg ez az, amit már majd az újabb Detailers patch-el be fognak tenni a játékba. Nem baj, hogy ott nem húzta meg azonnal, mert utána vissza lehetett ezt építeni. Nekem van egy olyan érzésem, hogy lenne igény itt arra is, hogy 2 villamos jöjjön ide, és az a kérdés, hogy majd hogyan fogom tudni tovább vezetni, bár elvileg, ha egyiket elküldöm ebbe, a másikat meg ebbe az irányba, akkor ez akár működhet is, úgyhogy akkor legyen úgy, hogy ez is erre jön, de azért meghagynám a kapcsolatot. Na ez megint a legalja, hogy így mész, akkor ezt nem így fogjuk csinálni, hanem ilyen módon, és akkor itt még át tud bújni ez alatt is, és viszont ide akkor pont befér még egy kapcsolódás. Nem gondoltam volna, hogy ebben a városban ilyen komplex rendszereket fogok létrehozni, de hát így adta ki az élet igazából, hogy ilyenek szülessenek. Meg hát természetesen a rengeteg fűfa virág, de a név kötelez, úgyhogy az tulajdonképpen egyértelmű volt. Most már rászoktam egyébként, hogy ilyen kifejlett állapotba rakom le ezeket, mert akkor így rögtön látszik, hogy mi az, amire számíthatunk. Menjünk tovább. Itt tudunk még mit ügyeskedni. Jó sok minden elfér ez alatt a Grand Bridge alatt, de akkor most már teljesen be tudjuk ezt építeni. Itt mehet tovább a sorházas megoldás, és akkor itt pedig a 3x3-as egy hely kihagyással. Még egy kis játszótér is befigyelhet, és így akkor meg tud valósulni a szintezettség is. Nagyon jó közlekedést kínálunk ide nektek, csak valahogyan a gyalogutat is ide tudjam passzintani. Picit nagyobb a rágyaloglási távolság, de ezt most már fogadjátok el. És most mégis úgy döntenék, hogy menjen ez csak erre, mert majd ezt a részt is be kell fogni. Aztán, hogyha annyira nagyon
majd szükség lesz arra, hogy még átmenjen az új városrészbe, akkor majd ezt a későbbiekben még meg tudjuk oldani vidáman. Inkább nekem az a lényeg, hogy itt legyen egy, illetve, hát igen, itt kéne, hogy legyen még egy megálló valahol, hogy tudjon ez kapcsolódni, és akkor itt tulajdonképpen 3 villamos is találkozhat egymással. Most még csak ennek a menetét kell kigondolni, hogy hogyan legyen, de szerintem az lesz, hogy egy felüljáróval ezt meg lehet oldani. Mondjuk így. Na, ilyenkor kell a fásítás, meg a mindenfajta bogrosítás, mert úgy lehet becsalni, hogy ne lehessen ezt észrevenni, hogy ez valójában fölfele is megy ez a felüljáró. Nem mondom, hogy műszaki szempontból ez egy megvalósíthatatlan dolog, de nem néz ki a legjobban. Viszont a célnak megfelel. Itt akkor most a funkcionalitást érvényesítettük, nem az esztétikumot. Úgyis általában az esztétika szokott érvényesülni Flora városában, de most akkor ez nem így lesz. És ide sem tudok nagyon más betenni, mint fákat. Most akkor jöhetnek különböző méretben, bár úgy látom, hogy valami miatt, minthogyha a nagyobb fákat rakná le, akkor is, hogyha mind a 4 méretet megengedem. Itt pedig akkor még a busznak is tudunk csinálni egy betérőt. Na most ezzel nekem pont az a bajom, hogy oké, ez így itt van, és akkor ezt még csinálod. Tehát, hogy ez így akkor nem lesz jó. Akkor az lesz, hogy itt ezt megtrükközzük, és így viszont már jó lesz. Mondjuk így pont megszakítom a világ leghosszabb sétáló utcáját, és hogyha így csinálom, akkor így pont helyreáll a világrendje, jó? Akkor így lesz. És így marad, és akkor így ez végig marad sétáló utca, de a buszok mégis meg tudnak állni, és itt váratlanul 3 villamos és egy busz találkozása jött létre, és ezzel akkor kihúztuk annak a méregfogát, hogy nem kell ide bevezetni az összes villamost. A vasútra, meg akkor van egy rágyaloglási távolság, de már az is megoldható, sőt, ezt még tudom azzal fokozni, hogyha ide is beépítek egy felüljárót. Picit kihúzom, hogy ne legyen annyira csálé, de gyakorlatilag szerintem ez már így működni fog. Igen, hosszú felüljáró, de most már ezzel minden össze van kötve, ami nekünk kell, és egyébként úgy látom, hogy már használják is. És 19 000 tapasztalati pontra vagyunk a 15. szinttől. Nézzük tovább, ide még mit lehet beépíteni. Irodára változatlanul nem jelentkezik kereslet, de azt majd egy másik részben meg fogjuk oldani. Mi az, amire nekik esetleg szükségük van? Az nem tetszik, hogy túl kicsi az otthonuk, azzal nem annyira tudok mit csinálni. Itt viszont érdekes módon jó meg is telt ez a kicsi klinika, illetve ez nem annyira érdekes, mert hogy itt azért elég nagy népesség van, de eléggé masszívan igénybe veszik. Rajzoljuk meg akkor az új kerületet, ezt én egy igen nagy kerületnek szánom, teljes déli része Florának, és mivel ez a városnak a déli részén van, mondhatnám úgy is, hogy a városnak a sarka, ezért akkor
egy igen érdekes istennő nevet választottam, én is puskáztam, mert nem tudtam, hogy van ilyen isten, illetve istennő név, de Cardea az, aki a rómaiaknál az ajtósarkok istennője volt, eredetileg a Tiberisben vadászó sellő volt, és úgy jutott az istenségi funkciójához, hogy a szerelemért epekedő ifjakat mindig a barlangokba előre küldte, maga pedig ilyenkor mindig elosont. Tehát így kivédte azt, hogy ott bármi legyen, tulajdonképpen hülyét csinált a fiatal srácokból, azonban pont a kettős ábrázatú Jánuszt nem tudta rászedni, és a Jánusz, mivel elvette a szüzességét, ezért az ajtós sarkok istennőjévé tette, megajándékozta a cseregalogonyával, amely az éjjeli repdeső gyermekek vérét kiszívó nagyfejű, merev szemű boszorkányokat távol tartja, és ő szabadít meg a gyilkos szörnyektől is, úgyhogy ez immáron Cardea negyed néven fog futni. Lehet, hogy itt is majd fogunk csinálni Vesper, illetve Orbis negyedet, sőt, szerintem azt már akár meg is tehetjük, mert túl nagy ez a Cardea, de akkor ez lesz itt a Cardea Orbis egészen a vasútállomásig. Rómaiak minden főistent a görögöktől nyúltak le, de vannak nekik is kisebb isteneik. És úgy tűnik, hogy az ajtósarkok istennője is ilyen. Ide még szerintem akár park elférhetne, mindjárt meglátjuk, hogy miből tudunk gazdálkodni. Ha ezt itt leszedem, akkor ide be tudok rakni egy plázát, és akkor bár ide valóban jöhetnének még akár kammersálok is, de hogy legyen egy kicsit változatosabb, most már akkor a low-rent housingot is tegyük meg. Itt ilyen nagyon tömötten fogom lerakni, mindegyik 4x3-as, és ezt 4-szer fogom eljátszani, meglátjuk, hogy hogyan fog kinézni. Ha nagyon zsúfolt, akkor ezen még mindig lehet javítani. Minden esetre 52 000 fölött van már a város népessége, és annak ellenére, hogy csökken, mégsem állunk rosszul. Ide pedig majd jön a pihenő negyednek a kialakítása, de az majd csak akkor, hogyha ezt sikerül a következő szinttel kioldani. Nézzük, mire van szüksége a városnak, illetve mi az, ami még nincsen. Az egyetemre járóknak a szám az nagyon visszaesett, főiskolára viszont már többen akarnak járni, mint amennyi a kapacitás. Azt lehet, hogy lehet is majd bővíteni, mert itt van ez a college, de úgy látom, hogy már csak könyvtárral, tehát már előttük a kiegészítést. Ami mindenképpen kelleni fog, az általános iskola, és ez pedig főként azoknak fog kelleni, akik a Cardea Orbisban vannak. Szerintem ide el fog férni az általános iskola, és indítunk egy ilyen small-lal, és ezeket a barrakszerű épületeket majd ide mellé le lehet rakni, amik a toldalék épületeként funkcionálnak ennek. Rögtön teljesen meg is telt. Lerakok egy 3 toldalék épületet, plusz valahova még el kéne, hogy férjen a tornaterem is, és persze nem fog, csak abban az esetben, hogyha ezt valahogyan sikerülne megtrükközni, akkor a rádiusz még ide, ha nagyon akarom, elfér. Akkor így ez lesz. Valahogy mindig sikerül alulméretezni a helyét, de ide még pont elfér. Remek. És így sűrű beépítettséggel ez még tud működni, még 2, és így akkor van egy 900 férőhelyes, szép nagy iskolánk. Legyen ez már így akkor szimmetrikus, itt Cardea negyedben.
és így akkor ezzel meg is vagyunk. 43 000 óránként a bevételünk. És akkor ezt már el is tudják foglalni. Ide pedig akkor még mindenképpen dukál egy villamos megálló is, hogy ne kelljen feltétlenül gyalog menni a suliba. A már előbb bemutatott technikával. Egyébként ugye ez arra is jó, hogy akkor nem építi meg a visszafogó váltót. Könnyen lehet, hogy viszont ezt a klinikát ezt ki fogjuk nőni, akkor legyen az, hogy ide kaptok egy teljesen újat, ez pedig akkor itt be is tudja szüntetni működését. Emiatt egy kicsit utálni fognak, de hát ez nem érdekes. És mivel itt full zöld a terep, akkor ide jöhet egy nagyobb bevásárlóközpont. És így alakul ki Cardea-nak a központi része. Még ezt is elnevezzük. Úgy látom, hogy iszonyatosan leesett a bűnözés. 315 bűnöző van, de 1% a bűnözés valószínűsége. Ki lehet jelenteni, hogy eléggé biztonságos hely lett Flora városa. Viszont úgy látom, hogy ami most ugyanan probléma, hogy nagyon sok helyen várnak a mentőautóra. Ez általában, hogyha nem szokott időben kimenni a mentőautó, annak az szokott az oka lenni, hogy a forgalom elakad, és ezért nem tudnak kijutni időben. És igen, itt meglehetősen pirosak az utak. Míg annak ellenére is, hogy 3 sávos. Most én ezt nem feltétlenül bővíteném, mert azzal csak szétbarmolnám az egészet, de akkor tegyük meg, hogy legalább egy buszsávot létrehozunk itt nekik, hogy legalább a buszok zavartalanul tudjanak közlekedni. Valószínű, hogy egy metró az elkerülhetetlen lesz most már, mert tényleg nagyon sok helyen jelzik ezt problémaként, hogy nem tud a mentőautó eljutni, vagy az is lehet, hogy kevés a mentőautónk, még ez is elképzelhető. Hát igen, 30-ból most 27 van szolgálatban. Itt van nekünk egy kórházunk, ez a nagy kórház. Itt van nekünk egy nagyon pici kis kórházunk, na ez pont semmire nem elég, úgyhogy ehelyett is építek nagyobbat, csak nem ide, hanem a szomszédságba. Mert ugye a kicsi klinikának 3, a kapacitása ennek pedig 5, de szerintem ezt meg is növeljük inkább 10-re, és meg a toldalék épület is elfér ide. Most már ez tényleg nem fog problémát okozni. Itt pedig a felszabaduló helyre mindjárt megnézem, hogy mit lehetne. Ide azt kell, hogy mondjam, hogy szinte adja magát az, hogy commercialt építsünk be, és igazából ide is adná magát, most azért én az irodákkal lehet, hogy jobban lennék, mert azért annyi kereslet még van rá, és megpróbálom akkor ezt, hogy így egyre csökkenő mértékben fognak ezek megjelenni, így szépen ennek megfelelően beépítem. Na most meg is ettük a keresletet az irodákra, annak ellenére egyébként, hogy azt jelzi, hogy minden pozitív, de valahogy most még sincsen kereslet. A villamossal az a helyzet, hogy itt fordul ez a 2-es számú villamos. Ide, hogyha én ezt bekötöm, akkor a klinika is simán megközelíthető, ezért még nem építenék újabb megállót, ugyanakkor meg lehet ezt hosszabbítani egészen itt a gyárnegyedig. Itt mindenképpen az alagút tűnik jobb megoldásnak, hogy ezt keresztezzük.
És majd itt még ezen lehet gondolkodni, hogy merre menjen. Most szerintem első körben erre. És akkor lehet, hogy mégis meg fogom hosszabbítani, mert itt van egy nagyobb üzem, ami esetleg jó lehet majd a későbbiekben, illetve erre el is kanyarodhat. Igen, annak nem lett volna értelme, hogy így keresztül vágom ezt a főutat. Ennek ellenére persze lehet, hogy majd egy ág az el fog menni erre is, de akkor csak alagútban, vagy esetleg felüljáron keresztül. Ez itt a fuel plant, 412-en dolgoznának itt fullosan, most jelenleg 180 az, aki itt dolgozik, de akkor szerintem ide kimehet mindenképpen a villamos, különösen azért, mert itt van a nagy buszgarázs is, és ennek is elég népes a tábora. Plusz ki lehet bővíteni a taxi állomást is, mert itt is maxra van járatva a taxiknak a száma. Amikor már ilyen nagy a város, akkor már szinte maguktól jönnek az ötletek, hogy mit kell csinálni. Ebben ez a jó. Egyébként ez a kimegy a gyárnegyed szélére a villamos, és ott tulajdonképpen a semmi közepén áll meg. Én ezt Romániában láttam először, meg néha még ugye Csehországban is előfordul ez, például Brünnben, de nekem nagyon tetszik, mert van az egésznek egy ilyen világvége hangulata, hogyha itt alkotjuk meg a villamos végállomást. És szerintem ezt itt is fogom megalkotni. Aztán majd, ha kell még a későbbiekben, akkor persze ezt lehet folytatni, de most így ez ide bejön, itt lesz egy végállomás, és akkor így egyszerre mindent el tudnak érni, akik ide jönnek, és meglátjuk, hogy hogyan fogják használni. Elvileg abból kiindulva, hogy itt nagyon sok üzem, illetve egyéb ilyen kiszolgáló létesítmény található, mint például ez a buszgarázs, ennek egy igen forgalmas helynek kell majd itt lennie. De aztán a gyakorlat majd úgy is eldönti, hogy ez hogyan fog kinézni. Úgyhogy kap egy egymegállós, jó nagy meghosszabbítást. Ez a 2-es villamos, aminek következtében szinte biztos, hogy több szerelvény kell majd. Meg jól el is alkattak ezek a gyerekek, de mondjuk itt ez még pont kibővíthető. Pont nem bővíthető ki, csak akkor, hogyha ezzel itt kezdenék valamit, ja, de ez annyira bele van gyógyulva már itt, hogy ezzel inkább ne kezdjünk semmit, mert csak a baj lesz belőle. Kaptok egy buszsávot, azt csókolom. Azért még mindig a villamos a legbiztosabb, akárhogyan is nézzük. És akkor viszont ide mégiscsak kelleni fog a klinikához egy új megálló, és tulajdonképpen akkor ez itt föl is számolható. Csak az utakat kell még bekötögetni, és levédeni egy kerítéssel itt ezt a részt. Most már kiderül, hogyan lehet a kerítésnek a folytatását megépíteni. Ráadásul ez nem is ugyanaz a kerítés, hé? Mi voltál te? Fence Industrial Piece Low 2. És még ez itt is mehet tovább. A terep gyűrtsége miatt nem tökéletes, de
azért elmegy. 15-ből 15 villamost használnak föl, és itt is 15-ből 14-et, úgyhogy szerintem akkor akár lehet is egy újabb remiszt építeni, mert úgy is kelleni fog majd, és ezt rögtön csak szélesebb úttal lehet megvalósítani, de ez itt most még, amíg nincsen beépítve, remekül el fog férni, és így könnyebben fognak tudni a kettesek oda találni, már ki is rajzottak. Úgy tűnik, hogy ez az egy megállós hosszabbítás, ez jelentősen növelte az igényt a villamosokra. Egyébként már páran várnak is itt a gyárnegyednek a szélén vagy szívében, hát nem is tudom, hogy ezt minek nevezhetjük, de minden esetre ez itt elvileg kell, hogy majd forgalmat generáljon. Még egy kicsit közelebb teszem a megállókat. Úgy tűnik, hogy ez a mai rész a csomópontoké, mert nagyon sok ilyen csomópontot sikerül kialakítani, és majd itt a továbbiakban ez még mind beépülhet, elsősorban persze gyárakkal, hiszen itt már akkora a szennyezettség, hogy ez az, ami inkább indokolt lesz. Itt még ezt kiszélesítem, ahogy tudom, és erre is rá fog férni az extra garázs, mert hogyha minden autó ki van küldve, akkor az azt jelenti, hogy ha tudod, akkor bővítsd azt az adott épületet újabb autókkal, mert akkor kapacitásának határán van. Ide pedig akkor jöhetnek további gyáripari létesítmények. Illetve pár fa is. Aztán majd meglátjuk, hogy a smogtól mennyire fognak kirohadni. Semmiből nincsen hiányunk. Amiből a legenyhébb többletünk van, az az olaj. Most tudom, hol van még olaj. Most már valamivel kevesebb a probléma, ami a mentőautókat illeti, de azért még nem tökéletes a dolog. Ide pedig valahova kéne nekünk egy temető, vagy lehetséges az is, hogy az egyik lezárt krematóriumot fogom áthelyezni. Mert igazából az áthelyezéssel nem kapnék több tapasztalati pontot, arra pedig azért már szükség lenne. Úgyhogy valahova majd akkor ide fogom elhelyezni a temetőt. El is felejtettem, hogy ekkora nagy épület ez. Nem baj, akkor ide kicsit kijjebb. Jó lesz ez itt is. És én úgy látom, hogy nem túl sűrű ennek a beépítettsége, és ezek szerint a különböző szintek azok azt fogják meghatározni, hogy milyen magasak az épületek. Ugye ez jó, hogy nem változik meg teljesen az épület, mint az a City Skylines 1-ben volt. Ugye teljesen átalakult az épület. Anno a Financial District-tel például a hajamat téptem ki, hogy nem lehetett normálisan banki negyedeket építeni ezzel a kiegészítővel, csak úgy, hogyha a Find It és a Plop the Growables modot használtad. Szerencsére most már ezt megoldották, és csak abban fog változni, hogy a 3-as szintű épület az magasabb, mint a 2-es szintű, de alapvetően a kinézet az nem fog változni. És akkor szerintem ez még majd 2 emelettel lesz magasabb, még az is el fog férni, nem fogja szétrombolni a kilátást. Mondjuk Kárde az nem arról szól, hogy akkora hatalmas nagy kilátás legyen, hiszen ez egy tipikusan lakótelep, és hozzá rengeteg üzlet, kereskedelmi negyed,
de azért nem árt az esztétikumra figyelni. Még mutatkozik igény rezidentálokra, úgyhogy akkor ezt most meg is tesszük. 4x4-es volt eddig, amit építettünk, próbáljuk akkor most ki ezt az 5x5-öset, ami remélhetőleg szintén így fog beépülni, ahogyan én azt szeretném. Valami szimmetriát kéne elérni, de lehet, hogy én ezt nem is erőltetném, hogy még több legyen, mert ez önmagában nagyon masszív, ez a 2 torony. Akkor lehet, hogy ez most így marad, és köré már is jöhetnek az utak, illetve itt egészen biztos, hogy a parkolóra is fokozottabb igény fog jelentkezni. Csináljunk egy kis másfajta musicet, és akkor ide már jöhetnek a teljesen másfajta házak. KDA, ez erről szól, hogy most egységes. Mutattam már a korábbiakban, Port Shadowban Florence-t, ami meg nagyon nem volt egységes, de most itt azt gondoltam, hogy ezt most az egységesség jegyében fogom megépíteni. Jöhet még 2 Laurent, ide szinte kínálja magát, és hogy állnak ezek a jó gyerekek postával, illetve internettel? Netük se nagyon van, úgyhogy egy nagyobb ilyen Telekom Tower az biztos, hogy el fog kelleni, ne feltétlen az iskolának a tőszomszédságába, de mondjuk ide. És ami pedig a postát illeti, hát ide tuti, hogy simán egy nagy posta is el fog férni. És még 1-2 mailboxot lerakok, illetve az ilyenkor szokásos dolgokat, amikor erről úgyis mindig elfeledkezek, a taxiállomások. Így szépen körbevesszük úttal. Na neked mi a problémád? Szívem szottya. Ja, hogy megtört a zóna. Jaj, de nagyon örülök neked. Úgyse lesz még jó neki. Úgy imádom, amikor gondosan, akkurátusan fölépített dolgot egyik pillanatra a másikra egy touchra vágja. Na, ez így most oké, és ez így is oké, és akkor itt volt, ami nem volt oké, de most már jó lesz. Épüljél újra, te szerencsétlen. És akkor csak így fog elférni. Nem mondom, hogy örülök neki, de most már mindegy. Fölépült a 2 masszívabb low-wealth rezidentális, ide még jöhet 3 medium, és ide már pedig semmi, mert az már zsufi lenne. Még mindig nagy kérdés azonban, hogy hol lesz ennek a városnak a valódi központja, de ez majd szerintem előbb-utóbb ki fog alakulni, még az is lehet, hogy majd máshol kell nagyobb munkálatokat végrehajtani. Most minden esetre még 10 000 tapasztalati pont és 15. szinten vagyunk, és azt nézem, hogy beleférne a büdzsébe, hogyha leraknék egy ilyen járványügyi központot, mert hogy ugye 58% az egészség, ez egyáltalán nem számít jónak, mivel azért ennek lesz egy forgalma, ezért valahova oda kéne lerakni, ahol közlekedés is van. Méghozzá megfelelő közlekedés. Rakhatnám egyébként Kardeába is, de szerintem ez ide is el fog férni. Mindjárt meglátjuk, hogy hogyan. Az biztos, hogy ezt a villamos vonalat itt meg kell orvosolni. Ez sikerült. És akkor lehet, hogy pont ide mellé fogom tudni ezt lepasszintani. Nem, még így sem, mert valami iszonyatosan nagy épületről van szó.
de már ezt meg lehet oldani, különösen, hogy itt még egyáltalán nem megy villamos. Ja, de megy. Ó, persze, mert ennek itt van vége. Hát akkor ez nagyon egyszerű dolog. Ezt kilőjük. És akkor itt fogsz ideiglenesen végállomásozni. Legalább tudjuk valamire használni ezt a részt is. És akkor ide le tudom rakni ezt a batárnagy épületet. És most jöhet az, hogy meghosszabbítjuk a 3-asnak a vonalát. Ide is persze be kell rakni az utakat. Ezt csak így tudom megoldani, de talán nem lesz ezzel baj. Hát persze, ahogyan a Móriczka elképzelt, hogy nem lesz vele baj, de hogy nem lesz vele. Na várjunk. Meg még ráadásul ez sem kapcsolódik itt. Na jó, akkor újra tervezés. És tereprendezés is kicsit jobban kiemeljük. Most jöhet ez ide. Ugye megnézzük, van-e hasfájásuk, most már nincsen. Kirajzanak ezek a helikopterek is, és akkor ide jöhet mellé a villamos. Itt még megcsinálom a terepet. Gyakorlatilag egyébként ez úgy fog kinézni, mint amit eredetileg itt Budapesten akartak, most már arról nagyon hallgatnak, hogy a Kopaszdomb helyén, ami ott van a kelenföldi pályaudvar mellett, azt hiszem, hogy a hivatalos neve az, hogy Dobogó, de mi mindig Kopaszdombnak neveztük, oda akartak egy ilyen nagy központi kórházat, és akkor oda akarták legvadabb elképzelések fölvezetni, azt hiszem talán a 41-es villamost. Na most ez abszolút egy marhasság lett volna, mert hogy a 41-es villamosnak amúgy is elég szerencsétlen a vonalvezetése. Itt meg én szerintem akkor még nem is ezt fogom csinálni, hanem menjen ez csak még tovább. És akkor majd, amikor itt lemegy, akkor lehet erről beszélni, hogy megfordítjuk. És egy, meg még egy. Itt keresztül vezetem rajta az utat, és akkor ez is tud végre hosszabbodni. És így a járványkórházhoz is el lehet jutni villamossal, ráadásul két oldalról is. De mondjuk szerintem ez kellene is fog. És magát ezt a járványkórházat meg úgy látom, hogy nem is lehet semmivel se kibővíteni. És még megcsinálom itt lent az utat. Kicsit sikerült csalni azzal, hogy kétszer építettem meg, így nem 3, hanem 6000 tapasztalati pontot kaptam, és hogyha már itt lendületbe jöttünk, akkor szerintem itt még simán elfér egy ilyen átkötés is. Akár egy ilyen elegánsabb is. És ez pedig kialakítja akkor majd nekünk a Cardea Vespernek is egy részét. Itt eléggé megtörik az út, úgyhogy ezt nem így szeretném, semmiképpen sem. Hanem menjen ez csak szál egyenesen. Merőlegesen rábocsájtva erre a vezető útra.
Itt pedig 2 oldal még megcsinálom. Akár idáig is. Sőt, lehet akár teljesen. Úgyis van itt egy átkötő út, így szerintem azért jobban néz ki. Ennek azért van egy fenntartási költsége, nem mondom, de segíteni fog abban, hogy 25%-kal kevesebb legyen a járványnak a veszélye, illetve 25%-kal kevesebb lesz a szennyezések egészségre gyakorolt káros hatása. Aztán majd úgy is meglátjuk, hogy ez hogyan fog működni, plusz még helikoptereket is kaptunk. Itt még nagyon üres ez a rész, ezt még beépítem, bár eredetileg nem akartam, de akkor most megnézzük, hogy mi történik, ha beépítem. Teljesen, hogy fog kinézni, mert ez most már egy urbánusabb része a városnak. És amivel majd még mindenképpen foglalkozni kell, hogy itt egy valódi oktatási centrumot, oktatási negyedet alakítsunk ki, de ezt már majd eltenném a következő részre. Itt most egyelőre ebben a járványügyi központban klasszul el tudok gyönyörködni. Ide a környékre már semmit nem tennék. És itt pedig ez egészen cuki módon be is épült, mert akkor itt viszont ezen a részen már mindenképpen a vegyes építkezést fogom előnyben részesíteni. Ami azt jelenti, hogy vegyesen fognak megjelenni a zónák. Enyhén zöld, az már bőven elég a low density commercialokra, és még mindig csak 2800-nál tartunk, agyrém. Hát de azért mindenhova nem fogok beépítkezni, hogy aztán csúnya legyen. Itt mondjuk még lehet egy kis ilyen vegyes bazárral ezt elintézni. Akár még ilyen mixed housing is jöhet. Ahogy esik, úgy puffan, nem a medium az talán nem. De commercial megint, és így tovább. Ezt majd még a későbbiekben nagyon jól meg lehet majd csinálni. Ilyen szép nagy már a mi városunk. Itt majd egészen biztos, hogy a Kárdeánál majd valamit még kitalálok, hogy föloldja egy kicsit ezt a sok lakótömböt, tehát valószínűleg, hogy a környékére már inkább kisebb házakat fogok majd betelepíteni. Ami viszont már a jövő zenéje, mert ezzel sikerült elérni a 15. szintet, 375 000 pénzt kaptunk, 15 új development pointot, illetve 32 új területet fogunk tudni kioldani. Ezzel akkor én megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez lett volna a jó hosszú hétfői City Skylines 2. Szerdán találkozunk az In Tycoon újabb részével, pénteken Age of Mythology Retold, és figyeljétek az oldalt, mert egyéb tartalmak is várhatóak még az Andrew City Life-on. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!